Honnan lő? Faszom, jó! Mondom, jó! Hát bazd meg! Tároznom kell. Húzisztón, bazd meg, a kurva anyja. Kapott az agyára ott az ajtóba. Nem tudom, valamelyik kívülöttünk. Hülye apád van, bazd meg, mondtam már? Na most leírtottuk egymást. Úgy nyakon lőtek is köcs, bazd meg. Hú, bazd meg. Mennyi lőszerbe szórtunk oda? Aztán következőre más hozzá elfáradok. Mit lehet még ez a buzi? Basszom. Basz meg! Mi? Nem látok semmit, túl sötét. Ki vagy? Nem tudom így kilőni. Faszom pajzsal. Átmenjünk oda? Ha? Csak hogy? Hát arra fedezünk. Hát tartom a pajzsot. Megpróbáljuk. Mit vesztünk? Na most mehetünk el. Gyere, daráld! Gyertek már onnan! Nem téged lövünk! Kék vagy? Akkor miért nem jönnek ide? Szerintem már rég fönt vannak. Bassz meg! Tényleg fönt van mindenki? Akkor gyertek, fönt vannak már. Hogy? Basszus. Na. Fú, valaki más hozzá.
Valaki más hozza. Hát fölfele kell tartani, azt menni alatta. Mást úgyse tudunk. És mindenkinek kell menni. Tárat! Alig látok. Hát én. Tuti tartják. Kéne még egy ember, hogy... Kéne még egy ember, hogy a fejünk fölé tartva tudjunk menni. Hát ja, úgy. Csak hát... Vagy úgy, hogy... Ezt nem tudok mondani. Kék? Akkor mit kempelsz? Kéne, de fölfele dob. Az mi? Durrancsuk. Nyissátok. Vagy ez úgy. De úgy kell, hogy így fölmenjen a füst. De neki az van. Javolsz a füstöt, hogy mész föl? Csak így lehet fölni, és a máshol? Ja, muszáj a füst, bazd meg. Kettő fedezze, ő meg fölölje. Ja, de kéne a pajzs. Lőjetek most a szóval? Fú, bazd meg, de profi. Saját gyártás. Ugye lejár a fél óra. Tomi, add fel! Azt kéne, hogy... Két ember. Na, menj, dobjad, dobjad. Na. Azt meg. Menjetek, egy embert kiszedtem. Itt van közvetlen a fal mellett. Nem volt autó. A faszom. Ah.